independence from Britain was important? Az amerikai történet miért volt fontos a függetlenség Nagy-Britanniától? Christopher Columbus. 1 Nephi 13:12, and I looked and beheld a man among the Gentiles, who was separated from the seed of my brethren by the many waters, and I beheld the Spirit of God, that it came down and wrought upon the man, and he went forth upon the many waters, even unto the seed of my brethren, who were in the promised land. Kolumbusz Kristóf. Nefi első könyve 13. fejezet 12-es vers. És néztem, és egy férfit láttam a nem zsidók között, akit a sok víz választott el fivérei magjától. És láttam Isten lelkét, hogy lejött és munkálkodott a férfin, és ő elindult a sok vízen, méghozzá a fivérei magjához, akik a megígért földön voltak. The 13 colonies. The original settlers of America came seeking religious freedom. They settled into states at first by religion. The New England states were settled mostly by Puritans or separatists of the Church of England. The state of Maryland was for Catholics. The Quakers settled in Pennsylvania and North Carolina. The Scotch-Irish were mainly more evangelical, like Baptist, Methodist, etc. They settled the frontier areas of Pennsylvania, Virginia, and other Appalachia mountain areas. A 13 gyarmat. Az első telepesek azért jöttek Amerikába, hogy vallásszabadságot kaphassanak. Először vallások alapján telepedtek le. A New England telepesek puritánok vagy az anglikán egyháztól elvált emberek voltak. Maryland állam katolikus volt. A kvékerek telepedtek le Pennsylvániában és Észak-Karolinában. A skótok, írek evangélikusok voltak, baptisták, metodisták. A határvonalak mentén telepedtek le Pennsylvániában, Virginiában és a hegyvidék környékén. Although the colonies could have representatives in British Parliament, they had no say in the laws they passed. And when the British government passed taxes that affected the colonists were very upset. For instance, the Stamp Act said that the only paper the colonists could use was a special stamped paper that the colonists had to buy from Britain. The Tea Act taxed all the tea that the British brought into America. These kinds of taxes were deemed unfair because they were taxation without representation. Bár a gyarmatoknak voltak képviselőik a parlamentben, azoknak nem volt semmilyen beleszólásuk a törvényekbe. És amikor a brit állam olyan adófajtákat vezetett be, ami csak a gyarmatokat érintette, a gyarmatok fellázadtak. Például a pecséttörvény előírta, hogy a gyarmatok csak olyan papírt használhattak, amelyen egy különleges pecsét volt, és Britanniából kellett megkérniük. A tea törvény minden tea szállítmányra vonatkozott, amit a britek Amerikába szállítottak. Ezek az adófajták azért nem voltak igazságosak, mert nem a gyarmatok beleegyezésével lettek megszavazva és elfogadva. The Boston Tea Party. The Boston Tea Party was a key event in the growth of the American Revolution. The colonists were so angry about the tea tax that they dumped 3 ships full of tea into the Boston Bay. After this event, the British Parliament passed more restrictive legislation, and the American people finally decided to take things into their own hands and formed the Continental Congress. A bostoni tea délután. Az amerikai felkelés egyik kulcsmomentuma a bostoni tea délután volt. A gyarmatok vezetői annyira mérgesek voltak a tea adó miatt, hogy 3 hajónyi teát borítottak bele a bostoni öbölbe. Ezután az esemény után a brit kormány még szigorúbb döntéseket hozott, és akkor az amerikaiak úgy döntöttek, hogy a saját kezükbe veszik az ügyet, és megalapították a kontinentális kongresszust. The Continental Congress was a convention of delegates called together from the 13 colonies. They became the governing body of the United States during the American Revolution. A kontinentális kongresszus egy olyan gyűlés volt, ahol képviselőket hívtak a 13 gyarmatból. Ők vezették az Egyesült Államokat az amerikai szabadságharc alatt. The Book of Mormon had some prophecies about what happened in America.
And they were found in 1 Nephi 13. And it came to pass that I beheld the Spirit of God, that it wrought upon other Gentiles, and they went forth out of captivity upon the many waters. Mormon könyve profécia. Nefi első könyve 13. fejezet, 13-tól 19. versig. És lőn, hogy láttam Isten lelkét, hogy más nem zsidókon is munkálkodott, és azok elindultak a sok vizen, ki a fogságból. And it came to pass that I beheld many multitudes of the Gentiles upon the land of promise. And I beheld the Spirit of the Lord, that it was upon the Gentiles, and they did prosper, and obtain the land for their inheritance. És lőn, hogy láttam a nem zsidók rengeteg sokaságát a megígért földön. És láttam az Úr lelkét, hogy az a nem zsidókon van, és ők boldogultak, és örökségül elnyerték a földet. And it came to pass that I, Nephi, beheld that the Gentiles who had gone forth out of captivity did humble themselves before the Lord, and the power of the Lord was with them. És lőn, hogy én, Nefi, láttam, hogy a nem zsidók, akik elindultak ki a fogságból, megalázkodtak az Úr előtt, és velük volt az Úr hatalma. And I beheld that their mother Gentiles were gathered together upon the waters, and upon the land also, to battle against them. And I beheld that the power of God was with them, and also that the wrath of God was upon all those that were gathered together against them to battle. És láttam, hogy az anyaországbeli nem zsidók összegyűltek a vizeken és a földön is, hogy ellenük harcoljanak. És láttam, hogy Isten hatalma ővelük volt, és azt is, hogy Isten haragja volt mindazokon, akik harcra sereglettek ellenük. And I, Nephi, beheld that the Gentiles had gone out of captivity, were delivered by the power of God out of the hands of all other nations. És én, Nefi, láttam, hogy a nem zsidók, akik kimentek a fogságból, Isten hatalma által minden más nemzet kezéből kiszabadultak. There were several miracles that happened during the Revolutionary War, and I'm going to have two. Számos csoda történt a szabadságharc idején. One is called an escape. General Washington and his troops were trapped in New York State. A heavy fog providentially covered the area, and John Glover and his fishermen soldiers were able to evacuate 9,000 men, heavy ordnance, ammunition, horses, cattle, and provisions in 9 hours. The British Army did not discover this until they were safely gone. Az egyik csodának a neve a megszabadulás. Washington tábornok és a csapata New York államban csapdába esett. Egy sűrű köd bocsátkozott alá, és John Glover és a halász katonái kiszabadítottak 9000 férfit, nehéz ruházatokat, lőszert, lovakat, teheneket és készleteket 9 óra alatt. A brit hadsereg ezt nem vette észre addig,